Szent István. Keresztény és magyar. Háború vagy béke? Kelet vagy nyugat? Kereszténység vagy pogányság? Ezek a kérdések járhattak Árpád vezér dédunokájának, Géza nagyfejedelemnek a fejében, amikor azt látta, hogy a bizánci és a német-római birodalom között épp erős szövetség bontakozik ki, amit még egy házasságkötéssel is megpecsételnek. E két birodalom szorításában ismerte fel Géza, hogy népének megmaradása érdekében keresztény hitre kell térítenie országát. Német szerzeteseket hívott, és ő maga is keresztvíz alá hajtotta a fejét, még ha azt nem is hitbéli meggyőződésből tette, hanem politikai megfontolásból. Magáról ugyanis azt tartotta, elég gazdag ahhoz, hogy több istent is szolgáljon. Kővárat építtetett Esztergomban, oda helyezte át központját, és itt született meg 980 körül Vajk nevű fia. Vajkot kezdettől fogva a fejedelmi trón várományosaként nevelték, őt is megkeresztelték, és apjához hasonlóan a keresztségben az István nevet kapta. Miután civakodó Henrik bajor herceg meghalt, Géza azonnal rendezte a magyar-bajor kapcsolatokat. Keresztény szokás szerint örökösévé nyilvánította elsőszülött fiát, átadta neki a nyitrai dukátust, majd feleségül kérte számára az új bajor herceg hugát, Gizellát. Az ifjú István és kísérete indulhatott is Regensburgba, majd megülték a lakodalmat Németföldön. Az előkelő feleség biztosította a békés viszonyt a németekkel, sőt, harmadik Ottó császár nászajándékul ereklyéket adott Istvánnak, valamint egy királylándzsát, ezzel kifejezve, hogy támogatja majd őt a trónutódlásban és védelme alá helyezi. Gizella mindvégig erős támasza lett férjének, a vele érkező lovagok és szerzetesek pedig nagy segítséget nyújtottak Istvánnak a következő években. Rövidesen Géza elhunyt, és az ugyancsak a Turul nemzetségből származó koppányvezér magának követelte a nagyfejedelmi hatalmat. Az ősi nomád öröklési rend szerint, mint a család legidősebb férfi tagja akarta magáénak a trónt, és hasonló alapon kívánta feleségül venni a meghalt fejedelem özvegyét, Saroltot. Koppányt bizonyára megkeresztelték, de feltételezhetően a pogány hagyományt előrébb helyezte. Egyszerre volt ez dinasztikus ellentét, valamint a kereszténység és a pogányság küzdelme. Koppány hamar összeszedte seregeit, és hadba indult. Csapataival megkerülte a Balatont, és az északi parton végigpusztította István veszprémi uradalmát és népét, aki eközben Esztergomba hívta össze a főurakat, ahol karddal felövezték és fejedelemmé választották. István magyarjait besenyők, berények és nehéz fegyverzetű németek egészítették ki. Veszprém környékén ütköztek meg, a hosszú küzdelemben végül ők kerekedtek felül. Az ifjú fejedelem parancsára Koppány testét felnégyelték. Pogány módon büntette meg a pogánylázadót. A csonkok kitűzésével megnyugtatta híveit, és elrettentette a további felkelőket. Azon nyomban hozzálátott az ország újjászervezéséhez, a nagy fejedelmi hatalom megerősítéséhez és a keresztény hit elterjesztéséhez. Mivel komolyan gondolta a hit további terjesztését, és szerette volna, ha elismerik, mint keresztény uralkodót, koronáért folyamodott a pápánál. Első hatalmi jelvényéhez, az Ottótól kapott lándzsához német hűbéri igények is társulhattak. István azonban gondosan ügyelni kívánt függetlenségére. A kért koronát meg is kapta Szilveszter pápától, minden bizonnyal a császár támogatásával. Ottó és a pápa ugyanis kivételesen jó kapcsolatot ápoltak egymással, amely szerencsés helyzetet eredményezett. Mindketten elismerték a Magyar Királyság létrejöttét és István uralkodását. A Rómától kapott korona azt is jelentette, hogy hazánk nem vált a német-római birodalom hűbéresévé.
Így történhetett meg az ezredfordulón, hogy Domokos érsek felkente olajjal és megkoronázta a Magyar Királyság első uralkodóját, Istvánt Esztergomban. Vármegyék és ispánok. Noha királlyá koronázták Istvánt, hatalma mégsem terjedt ki az ország egészére. Jó néhány főúr ugyanis nem ismerte el feljebb valójának, megtagadták egyházi és világi reformjait. Nem voltak hajlandóak megadni az egyházi tizedet, ezért igyekeztek elmélyíteni kapcsolataikat Bizánccal, ahová nem kellett dézsmát fizetniük. István viszont nem fogadta el őket, mint nagybirtokaik felett rendelkező önálló urakat, azt, hogy a királyi kincstárnak járó jövedelmeket vámot szedhetnek. Mindjárt ott volt Erdélyben élő nagybátyja, Sarolt fejedelemasszony testvére Gyula, akit felszólított, hogy ismerje el királyának, és térjen át a római ritusú kereszténységre. Mivel ő ezt nem tette meg, hamarosan sereget gyűjtött ellene. Amikor aztán felvonultak a királyi hadak Erdélyben, Gyula letette a fegyvert. Az ifjú uralkodó nem végeztette ki nagybátyját, de börtönbe záratta. Fiait más vidéken telepítette le, népeit keresztény hitre térítette. Másik ellensége Ajtony a régi pásztorkodó törzsfők közül való volt. Pogány néppel és óriási állatállománnyal rendelkezett. Megerősödésében nagy szerepet játszott bizánci kapcsolatainak az elmélyülése. Szövetséget kötött a császárral, amiért óriási anyagi támogatásban részesült. Központjába Marosvárra görög szerzeteseket vitt, az adományokból megerősítette hadseregét, megtagadta a királlyal szembeni hűséget, és magához ragadta a sóvámok feletti irányítást. Szállásterülete a hatalmas mocsarak, hegyek és erdők miatt nehezen volt bevehető, ezért István saját hadserege mellett hadba szólította az urakat is. A csapatokat a király unokafivére Csanád vezette, és diadalt aratott. Az uralkodó az ütközetben elhunyt Ajtony minden vagyonát elkobozta, és Csanádnak adományozta. Istvánnak nem kellett minden esetben fegyverhez nyúlnia. Diplomáciai úton érte el, hogy a Mátra vidékén élő kavarok vezére, Aba Sámuel behódoljon neki. Aba megkeresztelkedett. Cserébe István hozzáadta egyik húgát és kinevezte palota ispánjának, amely tisztség a nádori cím elődje volt. A körösvidéki törzsfő Vata szintén behódolt Istvánnak, népei is keresztvíz alá hajtották a fejüket. Igaz, a király halála után elfordult a kereszténységtől, és visszatért régi hitéhez. A korszak titokzatos szereplői a Pécs környékén élő fekete magyarok, akik csak a kardláttára tértek meg. De vajon miért nevezték az itt élőket fekete magyaroknak? Egy krónikás szerint sötét színű bőrük volt, mint az etiópoknak. Az is lehet, hogy a feketék kavarok vagy mohamedánok voltak, ugyanis későbbi 12. századi adatokban jelentős számú böszörményre, tehát muzulmánra találunk a pécsi püspökség területén. Mások szerint csupán annyi volt a különbség a fehér és fekete magyarok között, hogy előbbiek előkelőbbnek számítottak. Minden esetre István uralma alá hajtotta az egész országot, és újjászervezte azt. Vármegyékre osztotta a Magyar Királyságot, melyek élére megyés ispánokat nevezett ki, akik a királyi tanács tagjai is lettek, ám az uralkodó fenntartotta magának a jogot, hogy bármikor leválthassa őket. A vármegye központja az általában földből és fából épített vár lett, az ispán székhelye. A vármegyék a királyhoz tartozó várispánságból, más királyi birtokokból, valamint egyházi és magánföldesúri birtokokból álltak. Noha a megyés ispán és a várispán személye ugyanaz volt, a vármegye és a várispánság nem volt azonos. Mint megyés ispán, a teljes megye élén állt, hadba vezette a katonáskodókat,
behajtotta az adókat, vámokat, királyi jövedelmeket, gondoskodott a rendfenntartásáról. A bíráskodást megyénként két-két királyi bíró intézte, kivéve a várispánság területét, aminek az ispán volt a teljhatalmú ura. A vármegye igazgatása mellett a várispánságot, tehát a rábízott királyi birtokokat és népeket is vezette földesúrként. Szolgálataiért és kiadásai fedezésére pedig megkapta a vármegyek királyi jövedelmeinek 1/3-át. A lázadó vezérek legyőzésével vagy megtörésével és a vármegye szervezet kialakításával István elérte, hogy az egész országban a királyi akarat érvényesüljön. Ezüstpénz és templom. István több szempontból is első volt. Ő veretett először pénzt magyar földön, ő vetett ki először adót alatvalóira, ő adott ki először okleveleket és törvénykönyvet, és ő szervezte meg a hazai keresztény egyházat. Ezüst dénárját valószínűleg esztergomi pénzverdélyében készítették. A Magyar Királyságon kívül másutt is forgalomba került, például Skandináviában, lengyel, illetve német földön. Fennmaradt 2 törvénykönyve egyházi és világi törvényeket is tartalmazott. Rendelkeztek többek között a magántulajdon vagy az özvegyek és árvák védelméről. Elítélték a gyilkosságot és a szándékos tűzokozást. Segítették a vitézek és külföldről érkezett vendégek befogadását. Szabályozták a földesurak jogait, a szabadok és szolgák közötti házasságot. Szóltak a templomépítésről, a Szent Mise alatti helyes viselkedésről, de a boszorkányok és varázslók megbüntetéséről is. A magyarság a honfoglalás előtt már biztosan találkozott a kereszténységgel, ahogyan a zsidó és a muszlim vallással is, de egyik sem hagyott bennük mély nyomot. A 950-es években azonban megérkeztek magyar földre az első hittérítők. Az Erdélyi Gyula, Sarolt apja, bizánci ritusú papokat hívott Erdélybe, és családjával együtt megkeresztelkedett. A környék népének egy része is így tett, jelentős eredményt azonban nem értek el a görög papok. Géza nagy fejedelem udvarába 2 évtizeddel később már nyugati ritusú papok jöttek. A fejedelmet Bruno passaui püspök keresztelte meg. A hittérítés azonban ekkor is elakadt. Igazi lendületet István idején kapott, aki egyszerre végezte a hittérítést és az egyház szervezet kiépítését. Mint a kor többi országában, a független állam uralkodója a helyi egyház vezetője is volt. Ő nevezte ki a püspököket, ő alapította az egyházmegyéket. A nép megkeresztelése után az igazi nehézséget a hitélet megszilárdítása jelentette. Ennek érdekében igyekezett az egész országot behálózó egyházi szervezetet kiépíteni. Első királyunk 2 érsekséget, az esztergomit és a kalocsait, és 8 püspökséget alapított. Az első főpapok közül többet név szerint is ismerünk. Domokos az esztergomi, Asrik a kalocsai érseki széket töltötte be elsőként. Boniper volt az első pécsi, Szent Gellért az első csanádi püspök. Az egyházmegyékkel együtt épült ki a plébánia hálózat. István törvényei alapján minden 10 falunak építenie kellett egy templomot. Egy-egy plébánia esetében ruhákról, oltártakarókról a királynak, papokról és könyvekről, a püspöknek, telekről, 2 szolgálóról és jószágokról a falvaknak kellett gondoskodniuk. Szintén törvény írta elő, hogy a tűzőrzőkön kívül mindenki menjen vasárnap templomba. Emellett a bencések is megjelentek a Magyar Királyság területén. Kezdetben vélhetően főleg külföldi szerzetesek lakták a Géza és István által alapított 5 monostort. Bakonybélben élt például Gizella királyné rokona Szent Günther, és egy darabig a Velencéből érkező Szent Gellért is. Ugyanebben az időben éltek a híres zoborhegyi remeteszentek, Szórád, András és Benedek.
szintén István építette ki a Hainburgtól Belgrádig tartó Szentföldi zarándokút magyarországi szakaszát. A zarándokok közel 600 kilométert tettek meg 19 nap alatt hazánk földjén, hogy azután Bulgárián, majd a Bizánci Birodalmon keresztül jussanak el Jeruzsálembe, ahol első királyunk zarándokházat építtetett a magyar zarándokok részére. Egy francia szerzetes feljegyzése szerint mindenkinek igen biztos útviszonyokat biztosított az uralkodó. A Szentföldre igyekvő szerzeteseket pedig megajándékozta. A németekkel való béke kifejezetten jót tett a magyar állam fejlődésének. A tőlünk nyugatra fekvő birodalomnak több hatása is tetten érhető: oklevéladásban, törvényhozásban, pénzverésben és némileg a vármegyék kialakításában is követett német mintákat István. Érdemeiből azonban ez semmit sem von le. Megőrizte különállását, a német mintát egyedi módon alkalmazta a magyar viszonyokra. A Gizellával érkezett német lovagok pedig idővel mind beolvadtak a magyarságba. Olyan nemzetségek származtak tőlük, mint a babócsai, az orci vagy a rád. Honvédelem és hódítás. Szent István nem csak kiharcolta, de meg is őrizte országa függetlenségét. Alapvetően békés viszonyra törekedett a környező népekkel, de ha kellett, kardot rántott. Így történt ez uralkodása elején, amikor bizánci szövetségesként hadat vezetett Keán a bolgárok és szlávok hercege ellen. Mivel a Keán név török eredetű, a Kagán, tehát fejedelem szóból származik, így feltehetően a krónikák által Keánnak nevezett személy Sámuel bolgár cárral vagy egyik utódával lehet azonos. Kemény küzdelemben diadalmaskodtak a magyarok. A király győzelme tovább erősítette az ország védelmét, hiszen teljesen megtörte a bolgárok erdélyi befolyását. Az itt szerzett zsákmányból bőséges adományokkal látta el az általa építtetett székesfehérvári Nagyboldogasszony bazilikát. Északi irányban szintén eredményes politikát folytatott. Egyik nővére, Judit, korábban feleségül ment Vitéz Boleszláv lengyel királyhoz, akit néhány évvel később azonban eltaszított magától férje. A lengyel-német csatározások következményeként ráadásul a lengyelek a Magyar Királyság területére is betörtek Trencsén környékén. Az ott elfoglalt erősségeket viszont István hamar visszavette. Mivel a németek és a lengyelek nem bírtak egymással, békét kötöttek, ami rendezte a lengyel-magyar viszonyokat is. Ennek megerősítéseként 500 magyar lovas segítette Boleszlávot, aki még ugyanebben az évben Kijev ellen vonult. Egyáltalán nem túloz tehát, aki 1000 éves lengyel-magyar barátságról beszél. Mint említettük, Istvánnak egy bajor hercegnő lett a felesége, és jó kapcsolatokat ápolt harmadik Ottó és második Henrik császárokkal. Gyermekeit is róluk nevezte el. Alig egy-két esztendősen elhunyt fia az Ottó nevet viselte, a magyar Imre név alak pedig a német Henrikből ered. Ám a németek főségét mindenképpen elutasította. Amikor elhunyt sógora, a Szász dinasztiából származó második Henrik császár, az új uralkodó, a száli frankok közül való második Konrád miatt igencsak megromlottak a magyar-német kapcsolatok. Konrád előbb a cseheket, majd a lengyeleket tette hűbéresévé, és szemet vetett Magyarországra is. Kisebb határvillongásokat követően komoly haddal vonult hazánk ellen. Konrád oldalán a vazallus csehek hercegével, Bretislávval a Duna két oldalán tört hazánkra, csak úgy, mint elődei a 907-es pozsonyi csata idején. A végeredmény hasonló lett. Ugyan Pozsonyt elfoglalták Konrádék és eljutottak egészen a Rába vonaláig, komoly ellátási nehézségekbe ütköztek. Szent királyunk ugyanis a felperzselt föld taktikáját alkalmazta. Kitelepítette erről a vidékről a lakosságot, és elpusztítatta az élelmet, így az ellenség utánpótlás nélkül maradt. Az ütközetre Győr környékén került sor,
ahol a trónörökös Imre herceg is jeleskedett a nyugati határvidéken letelepített orosz varégharcosok élén. A magyarok tönkreverték az éhségtől kimerült germán hadakat, majd bevették Bécset. A következő évben kötött béke értelmében aztán István a Lajta és a Morva folyók vidékén területekhez is jutott. Magyarországról katonaság nélkül és minden eredmény nélkül tért vissza azért, mert a sereget éhínség gyötörte, a magyarok Bécset is elfoglalták. Jegyezték fel az Altájhi évkönyvben Konrádról. Ahogyan létfontosságú volt 907-ben, hogy a Magyar Törzszövetség visszaverje a németeket és biztosítsa magának a Kárpát-medencét, úgy István győzelmének is óriási jelentősége volt. Erős kézzel megszervezte a keresztény magyar királyságot, majd ugyanolyan határozottsággal meg is védte azt. Gyilkosok és utódok. István joggal hihette azt sokáig, hogy Imre hercegnél, ha keresne, akkor sem találhatna különb örököst. Kiváló nevelésben részesült Szent Gellért által. A hatalomgyakorlást közelről szemlélhette apja mellett, és számára írta meg István az Intelmek című művét, amelyben uralkodási jó tanácsokkal látta el. Megkapta a bihari dukátust, tehát az ország egyharmadát, és ő vezette a királyi testőrséget is. Vitézségével kitűnt a Konrád császár hadai felett aratott diadalban, majd a német-római birodalommal folytatott béketárgyaláson is ő képviselte hazánkat. Az ígéretes trónörökös azonban életét vesztette. A haláleset körülményei a mai napig rejtélyesek. A krónikák helyszínként a bihari Ikfon erdőséget jelölték meg, más feltételezések szerint a Bakonyban lelte halálát. Minden esetre a jóval az eset után írt hazai krónikák nem szólnak semmiféle vadkarról. A fenevad által okozott halálról egyedül az egyébként több tekintetben hiteles Hildesheimi évkönyv számol be. Az elmúlt 1000 esztendőben számos elmélet látott napvilágot Imre halálával kapcsolatban. Egyesek szerint az Árpádok közül származó Vazulhoz köthető a feltételezett gyilkosság, mások a megrögzött pogánysága miatt élve eltemetett Tonuzoba híveinek bosszúját látják az esetben, akinek a neve Vatkant jelent. De külső erők is állhattak a gyilkosság mögött. Alig egy esztendővel járunk a németekkel kötött béke után. Imrét, amellett, hogy a magyar trón örököse volt, édesanyja révén az előző német-római császár unokaöccseként, akár a császári korona várományosaként is számon tarthatták, ami könnyen lehet, hogy nem volt ínyére a nemrég legyőzött Konrádnak. Megint más forrás akár mérgezésre is engedhet következtetni. A lengyel-magyar krónika ugyanis azt jegyezte fel, hogy Imre herceg súlyos beteg lett, és 8 napi gyengélkedés után elhunyt. Akárhogy is történt, Istvánt igencsak megviselte fia halála. Szent Imrét a királyi családból elsőként helyezték örök nyugalomra Fehérváron. Országát igazán megbízható trónörökös híján az idős uralkodó Szűz Mária oltalmába ajánlotta a legendák szerint. Idővel kijelölte új utódját, unokaöccsét, a velencei Dózse és nővére fiát, Orzaoló Pétert. Ellene szólt velencei származása, a hazai viszonyok szerényebb ismerete, mellette szólt viszont kereszténysége, és a király számára ez döntő érv volt. Bizonyára jól látta István, hogy még udvarában sem mindenki elkötelezett híve az új hitnek, ahogyan azt is helyesen érzékelte, hogy még komoly erőfeszítésre van szükség a kereszténység megszilárdításához. Éppen emiatt nem döntött unokatestvére Vazul mellett, aki talán bizánci rítus szerint megkeresztelkedett, de nem remélte tőle művének folytatását. A pogányságba való visszafordulás ráadásul könnyen lehet, hogy német beavatkozást vont volna maga után. Vazul viszont nem törődött bele abba, hogy Péter kapja meg helyette a koronát,
és az egyik legenda szerint összeesküvést szervezett, aminek következményeként István előbb elfogadta, majd alkalmatlanná tette az uralkodásra, kitolatta szemeit, fiait pedig száműzte. A 14. századi krónika kompozíció szerint még forró olmot is öntöttek Vazul fülébe, bár ennek hitelessége erősen kétséges. A trónutódlás kérdésével és betegségeivel küzdő Szent István 41 évnyi uralkodás után 1038. augusztus 15-én tért meg teremtőjéhez, fia mellé temették el Fehérváron. Az utókor nem csak első királyként és szentként tartja számon. Életművének évszázadokon átívelő hatását mi sem bizonyítja jobban, mint hogy a későbbi királyok mítikus ősként tekintettek rá. Tőle származtatták hatalmukat és jogaikat, például az általa uralkodásra alkalmatlanná tett Vazul utóda László is, aki még szentté is avattatta. A legtöbb középkori uralkodónk Istvánhoz hasonlóan a Nagyboldogasszony bazilikát választotta végső nyughelyül. István király elévülhetetlen érdeme, hogy egységbe kovácsolta a Kárpát-medencét, új típusú államot alapított, amellyel csatlakozott a keresztény Európához. A vármegye rendszerrel együtt összes püspökséget túlélte az elmúlt 1000 év minden viharát. A mai Magyarország is Szent Istváni alapokon nyugszik. Szent László, a haza bajnoka. Árpádok, német-római és bizánci császárok vére csörgedezett az ereiben. László első Béla magyar király és a lengyel Riheza királyné második fiaként látta meg a napvilágot Lengyelországban 1040 körül. Apai ágon Álmos, Árpád és Szent István örököse volt, anyai ágon dédanyja második Ottó német-római császár és a bizánci császár lányának, Teofánunak volt gyermeke. István király utolsó éveitől kezdve trónviszályok dúltak az Árpádok között. László apai nagyapjának, az Istvánnal szembe került Vazulnak kitolatták szemeit, gyermekei ezért külföldre menekültek. László apja, Béla már feleségével és gyermekeivel tért vissza az országba. Orzeoló Péter legyőzését követően békességben vezette az országot bátyjával, első András királlyal együtt. Mivel Andrásnak nem volt fiú gyermeke, így megtette örökösének öccsét, Béla herceget. Később mégis születtek fiai, és az idősebbet, Salamont meg is koronáztatta. Emiatt ismét trónviszály támadt. Béla legyőzte bátyját, aki hamarosan meg is halt, és átvette a hatalmat. 3 év múltán azonban balesetben Béla is életét vesztette, mire az ifjú Salamon német hadakkal visszatért az országba. Béla fiai esélytelennek látták magukat az ellenséggel szemben, ezért külföldre távoztak. Salamon újbóli megkoronázása így semmiféle akadályba sem ütközött. Maga 4. Henrik német-római császár személyesen vett részt a szertartáson Fehérváron. Salamon ugyan nem vállalt hűbéri függést, de gazdagon megajándékozta a császárt, és hogy nem, rangos tisztségekhez jutottak az itt élő német urak. Henrik kivonulása után azonban lengyel hadakkal megérkeztek a Béla fiak, de a püspökök közvetítésére megbékéltek a királlyal, és Géza megkapta az ország egyharmadát jelentő dukátust, vagyis a nyitrai és bihari hercegi területeket. A király és a hercegek közötti együttműködés évekig gyümölcsözőnek bizonyult. Sikeres hadjáratot vezettek közösen horvát és cseh földre. Az 1068-as besenyő és úszbetörésnél is együtt léptek fel az ellenséggel szemben. A kerlési csatánál tűnt ki először igazán vitézségével László. Ehhez az ütközethez fűződik a leányszabadítás legendája, amikor is a magyar lányt elrabló besenyő vitéz után eredt a herceg.
Üldözés közben bíztatására a lány lerántotta a nyerekből a besenyővitézt. László megbirkózott vele, majd a lány kíméletlenül levágta. Az 1070-es évek elején kiújult a viszály az unokatestvérek között. Géza a koronára tört, a Salamon pártiak pedig meg akarták fosztani Gézát a hercegségtől. Salamon német, a Béla fiak lengyel és cseh csapatokat hívtak segítségül. Az első csatát ugyan elveszítette Géza Kemeinél, de 2 hónappal később, 1074-ben a Mogyoródi ütközetben öccseivel kiegészülve megsemmisítő erejű vereséget mért Salamonra. A győzelemben komoly szerepet játszott László hadvezéri tehetsége. A hadrendet és a taktikát is ő dolgozta ki. Katonái között már ekkor kivételes népszerűségnek örvendett, egy külföldi forrás szerint atyukként tisztelték. A hatalmát elveszítő Salamon Mosonba menekült, és csak ennek környékét tudta megtartani. Ekkor már vállalta a német hűbért, és hamarosan a császár hadaival egészen Vácig nyomult előre. Géza azonban ügyesen a felperzselt föld taktikáját alkalmazta. Több német vezért megvesztegetett, mire azok visszavonultak. A győzelem után az ország élére álló Géza átadta a dukátust Lászlónak. Éppen ezekben az években zajlott az investitúra háború, amikor is 7. Gergely pápa és 4. Henrik császár között a püspökök kinevezési jogáért folyt a küzdelem. Mindkettő a maga oldalán akarta tudni a magyar királyt, és azt kívánták, hogy ismerje el fennhatóságukat. Emiatt fordult Géza Bizánc felé. Átadta 7. Dukász Mihály császárnak Nándorfehérvárat és Szerémvárt, cserébe feleségül kapott egy bizánci hercegnőt és egy koronát, amellyel minden bizonnyal trónra emelték. 2 évvel később azonban Géza elhunyt. Noha sem a pontos időről, sem a helyszínről nincs tudomásunk, de minden bizonnyal az ő koronájával koronázták meg öccsét, Lászlót 1077-ben. A sziklahitű király. Amennyiben egy boszorkány vajas kenyérrel kínált egy kutyát vagy macskát, de az elutasította, menten bizonyosságot nyert a bűnösség. Aki evési próba esetén a meghatározott súlyú szentelt sajtot vagy morzsát gond nélkül lenyelte, ártatlannak bizonyult. Tűzpróbakor a gyanúsítottnak tüzes vassal okoztak sérülést, és ha 3 napon belül gyógyulásnak indult a sebe, akkor vétlennek nyilvánították. Vízpróba alkalmával az illetőnek összekötözték kezét, lábát és vízbe vetették. Ha elmerült, ártatlan volt, viszont ha felszínen maradt, akkor vétkesnek találták, mondván megszállta az ördög. A felsorolt istenítéletek szerte Európában elterjedtek voltak ebben az időben, ezek közül többről tudjuk, hogy hazánkban is alkalmazták, de éppen László, majd Kálmán alatt már szigorítottak használatukon. Közel sem volt annyi rejtély, hogy minden esetben istenítélethez kelljen folyamodni, bűnügyből viszont volt éppen elég. Sőt, az elmúlt trónviszályokkal terhelt időszak igencsak megingatta a rendet, kemény fellépésre volt szükség. A betörések, belháborúk vagy éppen a jobbágyi kötöttség alóli menekülés miatt sokan bújdostak el és éltek tolvajlásból. A kóborlóknak nem is volt annyira nehéz elrejtőzniük, hiszen ekkor még rengeteg volt a lakatlan erdőség, mocsár. Amíg ma mintegy 30 millióan lakják a Kárpát-medencét, addig a becslések szerint a 11. században 1 millió fő körül mozgott a Magyar Királyság népessége. A tolvajokra különösen kíméletlenül sújtott le a király. Leghíresebb törvénycikke szerint, aki egy tyúknál vagy 10 dénár értéknél többet lopott, azt felakasztották. 10 esztendőnél idősebb fiát pedig szolgaságra ítélték apja bűne miatt.
Ha az eltulajdonítás értéke nem érte el egy baromfi árát, akkor csak megcsonkították a tolvajt. Ide kapcsolódik az egyházi menedékjog. A szent helyek kiváltsága volt, hogy az oda menekülőt vagy megoltalmazták a büntetéstől, vagy enyhítettek a rákirót retorzión. László viszont korlátozta a menedékjogot, mivel kárára volt az országnak. Így született a szabadokra vonatkozóan szigorúbb büntetés, akiket lopás esetén akkor is felakasztottak, ha templomba menekültek. Feltehetően azért döntött így, mert az elszegényedő szabadok követték el a legtöbb efféle bűncselekményt. Érdekesség, hogy ebben az időben Nyugat-Európában sokkal élesebb választóvonal húzódott földesurak és jobbágyok között, mint Magyarföldön szabadok és szolgák között. Nálunk voltak szabadok, akik adóztak, ugyanakkor voltak olyan szolgák, akik annyira nincstelenek voltak, hogy adómentességet élveztek. A nemességet valószínűleg László hívta életre hazánkban. A nemesi cím ekkor még elsősorban származástól függött, kiváltságokkal járt, vagyon nem feltétlenül társult hozzá. De térjünk vissza a tolvajlásra. Elharapódzását mi sem bizonyítja jobban, mint hogy jobban járt az a bíró, aki elítélt egy ártatlant, mint aki elnéző volt a bűnössel szemben. Előbbit csak pénzbírsággal sújtották, utóbbi viszont minden javát elvesztette, és szolgasorba került. A kíméletlen szigor meghozta eredményét, amit az is bizonyít, hogy a következő uralkodó, Kálmán már enyhítette László törvényeit. Az egyház védelmében és a kereszténység helyreállítása érdekében szintén intézkedett László. Akik pogány szokás szerint áldozatot mutattak be, azoknak egy ökörrel kellett fizetniük. Aki igazolatlanul hiányzott a vasárnapi szentmiséről, azt veréssel fenyítették. Az elpusztult vagy felégetett templomokat újjáépítette, új plébániákat alapított, Somogyváron például egy bencés apátságot Szent Egyed tiszteletére. Emellett új püspökségeket hozott létre, és egyes püspökségek központját áthelyezte. Az erdélyi püspökség székhelyének Gyulafehérvárat jelölte meg, a bihari püspökség központját Váradra tette át. Déli térítő tevékenysége miatt a Kalocsait Bácsra helyezte át, a zágrábi püspökség megalapítása pedig könnyen lehet, hogy hódító politikájához kapcsolódott. Ugyancsak László király érte el, hogy szentté javassák a Zoborhegyi remetéket, Csanád vértanú püspökét, Gellértet, első királyunkat Istvánt és annak fiát Imre herceget. Ezáltal az első magyar szentekkel gazdagította a világegyházat, példaképeket állított nép elé, és egyértelműen kifejezte, hogy a Szent Istváni életmű örökösének tekinti magát. A lovag király. Mivel a trónról letaszított Salamon 4. Henrik császár pártfogoltja volt, László Rudolf német ellenkirállyal kötött szövetséget, és feleségül is vette a lányát, Adelaidot. Tőle született 2 vagy 3 lánya, de csak egyiküket ismerjük név szerint, Piroskát, akiből később bizánci császárné lett. Egyes feltételezések szerint Lászlónak lehetett egy első felesége is, de neki sem a nevéről, sem a származásáról nincs biztos információnk. Az Adelaiddal kötött házasság után visszafoglalta Mosonvárát Salamontól, majd a német bosszú hadjáratot is sikeresen visszaverte. Eközben a pápa elismerte László királyságát, aki emiatt az investitúra harcban természetesen az ő oldalára állt a császárral szemben. Salamon végül meghódolt unokatestvére előtt, lemondott királyi címéről, László, aki valójában innentől tekinthető törvényes uralkodónak, fényűző udvart biztosított unokatestvérének. A dukátust azonban László öccse, Lampert nyerte el, aki nagy egyetértésben vezette az országot fivérével. Salamon nem sokáig nyugodott.
Következő évben merényletre készült László ellen. Amikor ez kitudódott, a király börtönbe vetette Visegrádon. Amint említettük, László bíztatására a pápa elrendelte, hogy emeljék oltárra azokat, akik elhintették a kereszténység magvait az országban. A hagyomány szerint István sírjáról csak akkor tudták elmozdítani a követ, amikor László szabadon engedte unokatestvérét. Salamon előbb Regensburgba távozott, majd, miután vélhetően már nem kapott újabb német segítséget, a besenyőknél lelt otthonra. A besenyő vezérnek felajánlotta, hogy elveszi lányát, pedig élt még a felesége, és odaadja neki Erdélyt, ha visszajuttatja őt a magyar trónra. Be is törtek a besenyőhadak a Kárpátokon, de László diadalt aratott felettük. Salamon nem sokkal később valószínűleg egy besenyők és bizánciak közötti ütközetben elesett. Érdekes, hogy öccse, Dávid herceg semmilyen trónharcban nem vett részt. A róla fennmaradt kevés feljegyzés egyike arról tanúskodik, hogy László beleegyezésével bőkezű adományt tett az apja által alapított tihanyi Szent Ányos monostor javára. Időközben elhunyt Adelaide királyné, Gergely pápa és Zvonimir horvát király. Utóbbi 7. Gergelytől kapta a koronáját, a Horvát Királyság pápai hűbérnek számított ebben az időben. Az elhunyt Zvonimir országára Bizáncnak és Velencének is fájt a foga, de László gyorsabban cselekedett. Zvonimir özvegye Ilona László nővére volt, és hívására a magyar király egészen Tengerfehérvárig nyomult be a széteső félben lévő országba. Horvátország élére Álmos herceget, bátyjának, Gézának a kisebbik fiát állította. Az akció sikerét mi sem érzékelteti jobban, mint hogy a Horvát Királyság ezután több mint 800 esztendőn át tartozott a magyar királyok uralma alá. László folytatta volna a hódító hadjáratot, Dalmáciát is meg akarta szerezni, ám át kellett csoportosítania erőit, ekkor törtek be ugyanis a keleti végeken a kunok. Leszámolt a pusztító ellenséggel, ám Horvátország meghódítása egyáltalán nem volt kedvére az új pápának, második Orbánnak. Ekkor mozdult el László a pápa pártiak közül, és kezdett közelíteni 4. Henrik felé. Élete utolsó éveiben újabb hadjáratokat vezetett. Előbb az oroszokon át bosszút, amiért a kunok az ő tanácsukra támadták meg hazánkat, majd sikeresen avatkozott be a lengyel és cseh belviszályokba. Horvátország mellett más irányban is terjeszkedő politikát folytatott, akár angol alattvalói is lehettek volna. Történt, hogy hitvalló Edvárd lovagjai hódító Vilmos elől Konstantinápolyba menekültek, és egy részük a bizánci birodalomban az Al-Duna jobb partján kapott birtokot. A besenyőktől kellett elfoglalniuk ezt a vidéket, amit utána Új Angliának neveztek el. Mivel el akartak szakadni Bizánctól és nem akarták a keleti rítust követni, papokat kértek Magyarországról. László kiterjesztette föléjük a Bácsra költöztetett kalocsai érsekséget, majd magát Mőzia királyának nevezte, mivel a római birodalom idején így nevezték az ezen a helyen elterülő provinciát. Az új cím nem nyerte el a görögök tetszését, az angol lovagok pedig idővel megbékéltek Bizánccal, és végül nem kerültek magyar fennhatóság alá. László király sikeresen zárta le a több évtizede tartó testvérháborút. Az ország minden pontján helytált az ellenséggel szemben. Nem véletlenül tartjuk számon úgy, mint első lovag királyunkat. Forrásaink szerint hatalmas termetű volt. A többi ember közül vállal magasodott ki. A kivételes adottságok és tehetség eredményességgel párosult. A besenyők és kunok visszaverése után egészen a tatárjárásig nem került sor semmilyen pusztító betörésre kelet felől. Magyarország bástyája. Tordai hasadék, Szent László pénze, Szent László füve,
a lovának patkója nyomán fakadó forrás, és még sorolhatnánk. Több legenda szól róla, mint Szent Istvánról vagy Mátyás királyról. Csodás történeteit Kárpát-medence szerte megörökítették a templomok falain a középkorban. Honvédeink csatakiáltásukban, még a II. Világháborúban is Szent Lászlót hívták segítségül. De hogyan tudta megvédeni az országot László? Milyen volt első lovag királyunk serege? A magyar had létszáma a 11. század végén 20 000 fő körül mozoghatott. Lássuk, milyen összetételű volt. A László körüli testőrség tagjait nevezték vitézeknek, akik kifejezetten csak katonáskodással foglalkoztak. Jól felfegyverzettek voltak, békeidőben a királyi központokban éltek, hadjáratokban a király személye körül teljesítettek szolgálatot. A királyi vármegye ekkor még erős volt, és majd minden vármegyében volt királyi birtok és királyi vár katonákkal. A várak nagy része ebben az időben föld-favár volt, gerendák, fatörzsek adták tartását, a gerendavázat agyaggal, földdel, néha kővel töltötték fel. A vitézeken és a királyi várak katonáin kívül közvetlenül a király szolgálatában álltak a lovas íjász székelyek, akik szintén csak katonáskodtak. Nem csak a keleti határt védték, hanem hadjáratra is elkísérték az uralkodót. Bizonyára a László seregében is voltak külföldi zsoldosok, de számuk elenyésző lehetett, ahogyan István seregében is csekély létszámú volt Hont, Pázmány és Vecellin hada. A közhiedelemmel ellentétben ezek nem a későbbi nyugati típusú lovagok voltak, hanem sodronyinges, nehéz fegyverzetű katonák. A felsoroltakon kívül besenyőkkel számolhatott a király seregében, még első András idején telepítették őket Székesfehérvárról délkeletre, Sárvízre, illetve Tokaj, valamint Pannonhalma környékére. A király körüli seregen túl a főpapok és a megyés ispánok is hadba vonultak vitézeikkel, amikor a Véreskardot körülhordozták. Továbbá a megyei birtokosok egyedül vagy egy-két fős kísérettel. Ezek még keleti módon voltak felfegyverezve, elsősorban íjászok alkották hadaikat. Minden bizonnyal a László-kori magyar haderő 80%-a sztyeppei módon harcolt, és 20%-uk volt nehéz fegyverzetű. A lovasíjászok kezdték a csatát, hátrafelé nyilasztak, majd bekerítették az ellenséget. A nehéz lovasság pikkelypáncélt és sisakot viselt, de nem nyugati módon harcolt. Megfelelő helyen és időben használták őket átütő erőként, lökő és tipró erejük igen fontos volt. A határvédelmet ugyancsak pontosan kidolgozták már a 11. században is. Ekkorra összeértek az országok határai Közép-Európában, ezért már nem volt lehetőség a lakatlan gyepűvidék fenntartására. Az ország széleinél határvármegyéket vagy határvár ispánságokat hoztak létre, amelyek döntően katonai, határőrizeti és vámszedési feladatokat láttak el. Az itt élő várnépeket alkották az őrök, lövők és kémlelők. Előbbi két csoport emlékét mai napig őrzik helyneveink. Gyepű helyett pedig az országhatár mesterséges akadályok, úttorlaszok, gátak, vízzel elárasztott, elmocsarasított területek biztosították. A Magyar Királyság területére csak külön átjárókon, országkapukon lehetett belépni. Határőr feladatot a székelyek, besenyők, illetve kálizok láttak el. László király a székelyeknek biztosította ősi szokásaik megtartását, és kiváltságokkal látta el őket katonai szolgálatukért cserébe, ami évszázadokig így is maradt. Ezzel az ütőképes sereggel és határvédelemmel védte meg a hazát és a kereszténységet. László 1095-ben hunyt el. Az általa alapított váradi székesegyházban temették el. Ő volt az első magyar király, akit egész nemzete elfogadott, népszerűsége a mai napig töretlen.
Amíg a Szent István halálát követő évtizedekben többször is egyszerűen a létért küzdött a magyar állam, addig László uralkodása alatt egy erős, fejlődő, gyarapodásra képes birodalommá vált Magyarország. Lovagkirályunk megszilárdította a szent istváni berendezkedést, amit utóda Könyves Kálmán tovább tökéletesített. Könyves Kálmán. Szentek és viszálykodók. Sánta, kancsal, borzas és pupos volt, ráadásul dadogott. Keresztény királyként a keresztesek ellen harcolt. Nem hitt a boszorkányok létezésében. Hogyan követhette a lovagi ideált megtestesítő Szent Lászlót egy ilyen ember a trónon? Az utód nélkül maradt László bátyjának, első Gézának 2 fia született 1070 körül, Kálmán és Álmos. A szüleiket korán elveszítő fiúk László udvarában nevelkedtek. Nagybátyjuk Kálmánt egyházi, Álmost világi pályára szánta. Előbbi ezért tanult meg írni, olvasni, ezért tudott latinul, és ezért nevezték azután könyvesnek, hiszen a korabeli Európa királyaitól egyáltalán nem várták el az efféle tudást. Tanulmányai végén pappá, rövidesen püspökké szentelték. Mindez azért különös, mert a kor szokása szerint az idősebb fiú örökölte a trónt, és a fiatalabbat küldték általában egyházi pályára. Valamiért azonban László alkalmasabbnak találta az uralkodásra az 1 évvel fiatalabb Álmost. Ám ez még biztosan nem jelenti azt, hogy Kálmán alkalmatlan lett volna az ország irányítására. Nem csak az egyházjogban és a diplomáciában bizonyította eddigre jártasságát. Püspökként ott volt a helye a királyi tanácsban és a hadjáratokon is. Azt, hogy a lovakirály Álmos mellett döntött, alátámasztja az a tény is, hogy őt állította a nemrég elfoglalt Horvát Királyság élére. Vélhetően Kálmán ezt nem vette jó néven, és ezért távozott híveivel Lengyelországba. A magyar krónika szerint halála előtt nem sokkal László mégis hazahívta Kálmánt, és őt tette meg utódának. Kérdés, hogy mennyire adhatunk hitelt ennek az állításnak, tekintve, hogy László 1095 nyarán hunyt el, Kálmánt pedig csak 1096 tavaszán koronázták meg. Könnyen lehet, hogy a koronázást testvérháború előzte meg ebben a több hónapos időszakban, még akkor is, ha erről semmilyen információ nem áll rendelkezésünkre. Annyit tudunk ugyanis, hogy az előkelők egy része Kálmán pártján állt, Lengyelországba mentek érte, hogy jöjjön haza és foglalja el a trónt. Minden esetre miután megérkezett az értesítés Rómából, hogy a pápa felmentette az egyházi rend alól, Fehérváron Szerafin esztergomi érsek Kálmán fejére helyezte a koronát. Hamarosan meg is nősült. Felesége a dél-itáliai Normann királyságból származó királylány Felícia lett. Az esküvőre szintén Fehérváron került sor, a következő években 3 gyermekük született, Zsófia, István és László. Az udvarban nevelkedő gyermekek között ne felejtkezzünk meg Piroskáról, László király leányáról, akit Kálmán később hozzáadott a bizánci trónörököshöz. Piroska így Bizáncba távozott, és áttért az ortodox hitre, amelyben az Ejréné nevet kapta. Férje trónra léptével császárné lett, ám sohasem felejtkezett meg hazájáról, rendszeresen közvetített Magyarország és Bizánc között, később apjához hasonlóan szentté avatták. Visszatérve Magyarországra, amikor Felícia királyné meghalt, Kálmán újra megházasodott, második felesége a kijevi Ruszból származó Eufémia lett. Ennek a házasságnak azonban hamar vége szakadt. Egyes vélemények szerint nem a feleségével volt gondja, hanem apósával.
mikor felbomlott a vele kötött szövetség, hazaküldte fiatal hitvesét. A magyar krónika szerint viszont házasságtörésen kapta a király asszonyát, és ezért küldte haza, ahol rövidesen életet adott egy fiúnak, Borisnak. Ez a fiú később többször is megjelent hazánkban, mint trónkövetelő. Kálmánnak a legtöbb gondot azonban öccse, a korábban horvát királyi címet viselő Álmos okozta. Megpróbált vele megegyezni, és odaadta neki az ország egyharmadát kitevő dukátust. Álmos azonban nem nyugodott. Először Várkonyban vonult fel bátyja ellen. Ekkor végül elkerülték a csatát és békét kötöttek. Álmos viszont néhány évvel később megszerezte a lengyel fejedelem támogatását. Mielőtt hadjáratot indíthatott volna, bátyja is szövetséget kötött a lengyel fejedelemmel. Álmos meghódolásra kényszerült, és vezeklésképpen szentföldi zarándoklatra ment. Távollétét kihasználva Kálmán elkobozta tőle a dukátust. Álmos úgy tűnt beletörődött helyzetébe, monostort építtetett Dömösön, ám merénylet céljából meghívta annak felszentelésére a királyt. Noha ez kitudódott, Kálmán megkönyörült rajta és nem fogadta el. Álmos aztán 5. Henrik német-római császártól kért segítséget, aki erre Pozsonyt kezdte ostromolni, de Kálmán győzelmet aratott felette. Újra megbocsátott Álmosnak, aki több év hallgatás után 1115-ben, amikor úgy látta, gyengül bátyja, megint összeesküvést szervezett. Szervezkedésére ismét fény derült, és ekkor már nem volt irgalom. Az összeesküvés vezetőit Kálmán megvakíttatta. Álmosnak és fiának sem kegyelmezett, uralkodásra alkalmatlanná akarta tenni őket. Mindehez hozzá kell tenni, hogy az uralkodóházakon belüli efféle leszámolásokra jócskán találni példát az európai történelemben. Arról pedig, hogy Kancsal, Pupos vagy Sánta lett volna Kálmán, csak annyit, hogy korabeli képmása nem maradt fenn. Ez a nem éppen hízelgő jellemzés pedig egy olyan krónikából származik, amely akkor készült, amikor már Álmos utódai ültek a trónon. Keresztesek és boszorkányok! Kálmán uralkodása nem csak a testvérviszályról szólt. Igen hamar meg kellett küzdenie az országon átvonuló keresztesekkel. A Nyugat-Európából Szentföldre tartó sereg előhadai több helyen komoly pusztítást vittek véghez. A király már értesült ezeknek a hadaknak a Németföldön történt zavargásairól, a tríri zsidóság kifosztásáról, ezért a határon megegyezett Nincstelen Walterrel. Amennyiben a francia lovag és katonái békésen kelnek át az országon, úgy a lakosság élelmezi őket. Már ez a sereg is okozott kisebb bonyodalmat. Remete Péter német-francia hada viszont elfoglalta a délvidéki Zimony várát, ezreket gyilkolt le, és a környéket feldúlva jutott élelemhez. Kálmán meg is indult ellene, mire ő elhagyta az országot. Az ezután érkező hasonló hadak ellen már kíméletlenül fellépett a király, és a nyugati határnál, Mosonnál és Nyitránál súlyos csapást mért rájuk. A Bouillon Gottfried lotaringiai herceg vezette fősereg csak mindezek után érte el hazánkat. Kálmán őket már csak előkelő túszok fejében, valamint magyar kísérettel engedte át a Magyar Királyságon, így aztán összetűzés nélkül vonultak végig. De miként lehetséges, hogy a Szentföldre tartó keresztény lovagok keresztény országokat dúljanak? Az igazsághoz hozzátartozik, hogy nem mindenkit a nemesügy, a Szent Sír felszabadítása vezérelt. Sokan másod vagy harmadszülött fiúként birtokok és vagyon nélkül maradtak Európában, és a hadjáratokban pusztán gyarapodási lehetőséget láttak.
Könyves Kálmán nem csak megvédte országát, de meg is növelte területét. Először helyreállította a magyar uralmat Horvátországban, legyőzte a trónra törő Péter királyt, így 1102-ben Tengerfehérváron horvát királlyá koronázták. Néhány évvel később elfoglalta a bizánci császársághoz tartozó tengermelléki Dalmáciát. Bizánc talán a trónörökös új házasságkötése miatt is tudomásul vette a magyar terjeszkedést, a dalmáciai városok pedig szintén nem ellenkeztek. Jobban örültek a magyar fennhatóságnak, mint a fenyegető velencei uralomnak. Kálmán megadóztatta ezeket a városokat, de kiváltságokkal látta el őket, és belső rendjükbe nem szólt bele. Hozzá kell tenni, hogy uralkodása végén Velence megerősödött, és Dalmácia egy időre elveszett a magyar királyok számára. Kálmán király ez alatt 2 törvénykönyvet is kiadott. Alaposságát bizonyítja, hogy a következő 100 évben egészen az Aranybulláig nem született hazánkban újabb törvénykönyv. Mivel László kíméletlen szigora eredményesnek bizonyult a tolvajlás visszaszorításában, Kálmán enyhítette nagybátyja törvényeit. Az ő idejében már a 4 lábú barom vagy 20 dénár feletti lopásnál végezték ki az elkövetőt, és csak 15 év feletti gyerekeit sújtották szolgasággal. Szintén az enyhülést bizonyítja, hogy ebben az időben a templomba menekülőt nem kellett mindjárt vétkesnek tartani, és ha beismerte vétkét, akkor enyhébb büntetés járt neki. Az igaztalanul vádaskodókat viszont súlyosan büntette a törvény. Számos más területen rendelkezett emellett. Megalapította a nyitrai püspökséget, elindult a papinőtlenség bevezetése. Uralkodása alatt jelent meg először az erdélyi vajda és a horvát bán, különleges területi hatalommal bíró személyek évszázadokig. Több törvénye is tiltotta a túlzott borfogyasztást, nagy vámot vetett ki a távolsági kereskedelemmel foglalkozókra, nem engedte, hogy a Magyarországon született rabszolgákat kivigyék. A magyar lovak mellett ugyanis igen keresett árucikk volt a rabszolga, például Prágában, Kijevben és Konstantinápolyban. Több távoli nép fiai éltek és kereskedtek ekkor hazánkban. Kálmán a kálizokra bízta a királyi kincstár kezelését, az izmaelitákat és böszörményeket katolikus templom építésére kötelezte, keresztényeket telepített közéjük, és lányaikat csak keresztényekhez adhatták hozzá. A zsidóknak pedig nem lehetett keresztény szolgájuk. A birtoköröklés ügyében bevezette, hogy az ősi, tehát Szent István által adományozott birtokot örökölhették csak távolabbi rokonok, a többit csak a fiúgyermek, a testvér vagy az unokaöcs örökölhette, ha nem élt ilyen, visszaszállt a királyra. Az alacsony átlag életkor és a csecsemő halandóság miatt így nem jelentett nagy kockázatot a birtokadományozás, jelentős maradt a királyi birtokállomány. Legtöbbet mégsem ezeket a törvényeket idézzük Könyves Kálmántól, hanem azt, amelyik szerint boszorkányok már pedig nincsenek. E szerint művelt királyunk korát jóval megelőzve nem hitt volna a boszorkányok létezésében. Ez igaz is, meg nem is. A boszorkányokra ugyanis 2 latin kifejezést is használtak. A tarcali zsinaton hozott határozat egészen pontosan strigákat említ, akik állati alakot képesek ölteni, és akár embereket is esznek. Rájuk mondta Kálmán, hogy nem léteznek. Ugyanakkor a malefikusokról, akik rontók, ártók voltak, úgy vélte, hogy léteznek, és törvényt is hozott ellenük. Nyugat-Európával összevetve egyébként mindig is elenyésző volt a hazai boszorkányperek száma, ahogyan Könyves Kálmán kivételes műveltségéhez sem fért kétség. Ahogyan a lengyel Anonymus Gallus fogalmazott, korának minden uralkodóját felülmúlt a tudományával.
Udvarában számos legenda, krónika és más irodalmi alkotás keletkezett. Például újraíratta első királyunk történetét Hartwig püspökkel. Az élete végén gyaníthatóan súlyos középfülgyulladástól szenvedő uralkodó István fiát tette meg örökösének, majd 1116. február 3-án hunyt el. Az első király volt, aki Szent István mellé temetkezett Fehérváron. Műveltsége mellett kiváló és sikeres uralkodója volt országunknak. A Szent István által alapított és Szent László által megszilárdított Magyar Királyságot tovább erősítette. Törvényeinek és határozottságának köszönhetően rendhonor az országban.